Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvikével együtt, ahogyan azt megszokhattátok. Nagyon szép vasárnapot, szép hétvégét kívánunk mindenkinek. Boldog karácsonyi készülődést, azt gondolom mindenkinél megvan. Megy a sürgölődés, forgolódás. Van mit tenni, van mit készíteni, előkészíteni. Hoztunk nektek egy nagyon kellemes marcipános süteményt, és mint látjátok, a felújított konyhából gépészkedünk. Nagyon kopasz még a konyha, nincsen berendezve, üresek a fiókok, van mit tenni nekünk is. Hát elő kell szedni a sok-sok elcsomagolt dolgot, de mint ígértem nektek, majd egy komplettó, tetőtől talpig videót is össze fogok hozni, és akkor nagyon szépen részletesen akár a gépeket, a berendezéseket, a fiókok tartalmát is meg tudom nektek mutatni. Ameddig rend van benne, addig fogom megmutatni. Na, marcipános sütemény, láthatok a deszkán jóféle babapiskótát, vajat, csokoládét, kétféle ételfestéket, és lényegében elmondva az ételfestéket nem kötelező használni, tehát akinek nincs otthon, nem szeretné, nyugodtan ki lehet hagyni. Közötte láthatok egy pipettát, ezzel fogom majd felszívni, és a két kikészített marcipánhoz hozzá fogom csöpögtetni természetesen egy gumikesztyű segítségével, nagyon fontos, szépen be fogom gyújni, össze fogom dolgozni. Na, tovább is léphetünk. Láthatok kakaóport, nagyon fontos a kakaópor és a porcukor szempontjából, mindenféleképpen szitáljátok át. Láthatok daráldiót, vajat, rumot, rummal kapcsolatban, aki nem szeretne alkoholt használni, azaz rumot, nyugodtan fel lehet használni, segítségképpen akár málna, eperszörpöt, teljesen tökéletes, és pár csepp rum aromát hozzá lehet tenni, ha gondoljátok, nagyon-nagyon kellemes a rumos íz, tehát vagy rummal, vagy pici aromával és szörppel pótolni a tésztának a folyadék mennyiségét, nagyon-nagyon szükség van rá. Láthattok két darab marcipánt, amit említettem, lényegében lesz egy kis segédeszközünk, meg fogom nektek mutatni. Elsőképpen hozom a kuttert, és elkészítjük ezt a nagyon-nagyon finom receptet. Isteni finom, én ajánlom, tegyétek fel az asztalra karácsonykor, kezdünk. Első lépésként látjátok, hoztam egy kuttert, akinek esetleg nincs kutter, nyugodtan akár reszelővel le lehet reszelni a babapiskótát, utána átszitálni, teljes mértékben tökéletes. Na, a kutter segít nekünk, mi segítünk olyan szempontból a kutternak, hogy legalább ilyen 3-4-5 fele el kell törni a babapiskótákat, és pillanatok alatt össze fogja darálni, nagyon-nagyon kellemes. Hát majdnem azt mondom nektek, hogy ilyen porállagot, természetesen nem kell odáig elmenni, de jó apróra törjétek össze, természetesen meg fogom mutatni nektek. És nyilvánvaló nem kell teletenni a gépet, ez nagyon-nagyon fontos, akkor nehezen tud dolgozni. Segít nekünk, mi is segítünk rajta. Na, még egyet beleteszek, aztán nem viszem túlzásba, lényegében ezt 3 körbe szoktam megtenni. Induljon a gépezet. Mutatom nektek, pillanatok alatt meg fog történni. Picit meg lehet rázni néha, gyönyörű szépen dolgozik. Na meg én is, én is kellek hozzá. Pár másodperc, ki se kapcsoljuk a kamerát. Amikor belenéztek, látjátok, nagyon-nagyon szép az állat. Kezit csókolom, meg is álltam, viszont váltáska. Kiveszem a kést egy másodpercre, idehozom ezt a tálat, beleöntöm, és megmutatom az állagot, nézzétek meg, ilyennek kell lennie. Folyt köv, intézem a többit. Összeállíthatjuk a süteménynek a töltelékét, és lényegében ennyiből áll, amit a deszkán láthattok. Na, kezdem is. Hozzápakolom a puha vajat a babapiskótához, jöhet a szitált porcukor, daráldió, akár lehet darált mogyoró is természetesen, szitált kakaópor, és jöhet a nagy mennyiség, 6 centiliter rum, lényegében annyi a dolgunk, akár kesztyűvel, kesztyű nélkül, én anélkül fogom megtenni, egy alaposan kidolgozott, nagyon kellemes tésztát gyúrunk. Pillanatokon belül összeáll a tészta, félre kell tenni, színezhetjük a marcipánt, és lényegében jöhet a töltés. Utána természetesen a csokoládé olvasztás. Nézzétek meg, nagyon-nagyon kellemesen áll össze a tészta,
Pikpak, csicsad, dirdur, meg vagyunk vele. Élmény-sütemény mondhatnám. És tényleg nagyon gyorsan megvan. Hőkezelést nem igényel. Csak a csokoládé, amit majd rá fogunk olvasztani. Pontosabban meg fogjuk mártani benne a süteményeket. Na nézzétek meg! Ilyen lesz a végeredmény. Nagyon-nagyon kellemes. Meg vagyok a tésztával. Nagyon-nagyon szépen kellemesen összeállt. Kiveszek egy darabot, hogy meg tudjam nektek mutatni. Egy kis gombóc formájában. Utána egy kis hurkagyurka formájában, hogy gyönyörű szépen formázható. Majdnem, hogy egy nagyon picivel kisebb méretbe, de így kerül bele a marcipánba, le is csípek akkor egy picit belőle. Újra formázom, nézzétek meg, körülbelül ekkora lesz az action, amikor ki van nyújtva a marcipán, ez lesz beletöltve. Megmosom a praszlimat, színezzük a marcipánt. Nagyon-nagyon fontos, hogy ezt a masszát, még ha nem is teszitek be a hűtőbe, a levegő ne szívja, egy frissen tartó fóliával le kell fedni. Jöhet a marcipánok színezése, és itt tényleg nem az a cél, hogy nagyon nagy mennyiségű ételfestéket használjatok, éppen törjétek meg a színeket, pontosabban egy kis kellemes karácsonyi színt varázsoljatok bele. Na jöjjön a pirke, a piroska, fölszívok egy keveset, hát 5, 6, 7, 8, 9, és még egy nagyon-nagyon picit teszek hozzá, mondjuk legyen 10 csepp, és pontosan így fogok eljárni a zölddel. Annyi a technológia, megfogjátok, és alaposan az egészet összegyúrjátok, ameddig nem láttok ilyen fehér felületet, akkor már teljesen jók vagytok. 2-3 perc az egész. Gyönyörű szépen össze fog épülni, és megkapjátok a piros színt, vagy éppen az enyhén piros színt, nyilván lehet még hozzáadagolni. Nagyon kellemesen fölveszi, nem tudjátok végül is ellágyítani a marcipánt. Meg vagyok az egyik marcipánnal, mondhatom ez a piros szín, de hát inkább úgy jellemezném, nagyon-nagyon erős barack színt hoztunk létre, ez nekünk teljesen tökéletes, tehát én nem gondolnám, hogy további ételfestéket hozzá kell tennem. Ezt félreküldöm, jöhet a zöld, lehetőleg vigyázzatok, sehova ne csöpögjön ki, nagyon-nagyon nehéz letakarítani. Fölszívom a pipettát úgy szintén, ugyanebben a kesztyűvel lehet dolgozni, itt is jó pár cseppet hozzáadagolok, és lényegében a látottak szerint úgy szintén össze fogom dolgozni. Ebből meg egy gyönyörű szép zöld színt varázsolunk. Meg vagyunk a zöldecskével is, nézzétek meg, nagyon-nagyon kellemes lett. Sőt, mi több, mondom nektek, ilyenkor már le lehet venni a kesztyűt. Egy pici formát adok neki, és hamarosan hozom a táblát, a nyújtótáblát, és lényegében elkezdem kinyújtani, jöhet a töltés, roppant egyszerű a módi. Na, nézzétek meg, körülbelül így fog kinézni egy kis téglácska, ezt fogom kinyújtani. Be van színezve, akár ezt az ünnepek előtt már meg lehet csinálni, és így betenni mondjuk a hűtőbe, egy celofánba, kezit csókolom, elő tudtok készülni. Úgy szintén megteszem a piroskával is, hozom a táblát, mutatom a továbbiakat. Két szépséges kis tégla, színezett tégla. Na, hamarosan mutatom. Következő munkafolyamat, és az is nagyon-nagyon fontos, pontosabban a porcukornak a használata az, hiszen ha így ebbe a helyzetbe elkezdeném kinyújtani a marcipánt, akkor 100%, hogy ide ragadna. Tehát nagyon-nagyon fontosként tegyetek porcukrot a táblára, és még egy nagyon-nagyon keveset rá is, és lényegében elkezdődhet a nyújtás. Nagyon kellemesen is látjátok, ezt meg lehet tenni,
nem fog széttörni a tészta, a marcipán tészta. Néha forgassátok, figyeljetek oda rá, nyilvánvaló, és egész vékonyra ki fogom nyújtani, olyan 1-2 mm. Azért fontos a néha nemű forgatás, hogy mindenhol egy kis porcukrot alá tudjatok tolni. Nagyon szépen kezelhető. Hát és a marcipánból tudjátok, végtelenség, tehát annyi mindent el lehet készíteni, nagyon-nagyon jó kezelhető a tészta, formázható a tészta, és sorolhatnám. Amikor úgy érzitek, egy nagyon picit ragad, és nem kell sokat tenni, nézzétek meg, mintha csak havazna, épp egy nagyon-nagyon picit, mehet tovább a nyújtás. Meg vagyok a nyújtással, egy nagyon picit még elmolyoltam vele, hogy szép szabályos legyen a méret, ez is nagyon fontos. Na jöjjön a szabdalás, hát én úgy szoktam általában, végigviszek egy ilyen csíkot, és természetesen ezek a pici kis darabok összegyúrhatóak. Jöhet a másik csík, szabályosan nagyjából megyek a másik mellett, tökéletes, kihozunk még egy csíkot, és lényegében ezeket a csíkokat föl fogom kockázni a látottak szerint, és hát utána jöhet a töltés. 1, 2, 3, 4, egy ilyen csíkból kényelmesen 5 kockát kihozunk. Na így fogok eljárni végig, ezeket félreteszem természetesen, és azonnal hozom a masszát. Nincs veszendő anyag, föl lehet mindent újra dolgozni. Ezt el is veszem, minden ez felesleges. Jöhet a többi kocek. Nagyon-nagyon szépek. Ha valakinek nem szabályos a kocka, nem kell megijedni, nincsen semmi probléma. Na, a resztliket össze lehet gyúrni, ismételten ki lehet nyújtani, és természetesen föl lehet vágni, akár egy derejevágóval, teljesen mindegy. Hozom a tölteléket. Jöhet a kis kockák betöltése, mutatom nektek ezt a nagyon hálás kis tölteléket, és elmondva, akinek nincs otthon marcipán, nem szeretne marcipánnal dolgozni, annyit kell tennie, kis golyókat formáz ebből a kis finom töltelékből, enyhén, nagyon-nagyon kellemesen és egy laza lekvárral átkenni, tört mandulába, tört mogyoróba, kókuszreszelékbe, és sorolhatnám, bele lehet hempergetni, kezit csókolom, viszont váltáska, lehet kitenni a tányérra, és meg lehet kínálni a vendégeket, vagy éppen a családot. Na, mi is itt a séma? Mutatom nektek, kb. 15 g-os golyókat készítek, látjátok, a golyókból hurkagyújkát, ennyi az egész, nézzétek meg, megfogok egy kockát, beleteszem, és egyetlen egy mozdulattal bele fogom tekerni, a két végét gyönyörű szépen le fogom zárni, nem baj, ha egy nagyon-nagyon kicsit kikandikál a töltelék, nyilvánvaló, hiszen még csokoládéval a két végét be is fogom vonni. Na, meg is vagyok, jöjjön egy kis formázás, egy kis alakítás, és természetesen, ahogy szoktam volt mondani nektek, házi sütemény, nem kell élére állítani, ahogy sikerül, úgy sikerül, nagyon-nagyon kellemes ízvilág, és én azt mondom, jól néz ki, nézzétek meg, ez a séma, így fognak kinézni a sütemények. Gyártom a többit, és természetesen a zöld tésztával is pont ugyanígy fogok eljárni. Ha kész vagyok, mindegyikkel jöhet a csokizás. Elkészült a sok-sok finom hurkagyúrka, marcipános hurkagyúrka. Itt a legvégén egy piros és zöld maradék tésztából gyártottam barnát, hogyha esetleg gondoljátok, tehát ezt is meg lehet tenni. Ne tovább, készítettem 4 darab golyszlit is, amit majd jó meg fogok forgatni valamibe, körbenézek, mi van a szekrénybe, szinte semmi, de higgyétek el, találok valamit. Na, megyünk a vízgőz fölé, Szilvikét megkérem, jöjjön velem. Én sem megyek sehova, szoktam volt mondani. Na hát mi itt a lényeg, föltettem egy nagyon-nagyon kicsi edénybe, és tényleg nem kell sok,
épp egy nagyon pici vizet. Természetesen a habüstnek az alját ne érje a víz. Ebbe a helyzetbe belepakolom a csokoládét, elkezdem fölolvasztani, és természetesen a vége fele hozzáadom a vajat. Ez nagyon gyorsan meg fog történni. Mint látjátok, gyönyörű szépen elolvadt a csokoládé, nincs más hátra. Hozom ezt a kevés vajat, hozzápakolom, és lényegében ki fogom keverni, készen is van a csokoládé. Egy nagyon picit hagyom hűlni, és jöhet a mátogatós. Vagy a mátogatás, bocsánat. Tehát lényegében mátogatós lesz. Na, nézzétek meg, gyönyörű szépen ellágyítom a csokoládét, ennyi az egész. Megmátjuk benne a marcipánrudakat, egy nagyon picit hűlni hagyjuk, és lényegében lehet felkínálni. Készen is van, nézzétek meg. Gyönyörűséges lett. Szép, fényes, kellemes. Megyünk mártani. Jöhet a szépséges termékek megmártása. Akár aki gondolja, teljes mértékben meg is csokizhatja, tehát le is öntheti. Én nem szoktam semmiféleképpen, mutatom nektek. Megfogok egy ilyen rudacskát, megmártom innen, picit lecsöpögtetem, és úgy szintén a túloldalt is megteszem, ennyi az egész, megy a rácsra, így fogok eljárni az összessel, de finom a csokoládé. Na, tehát így fogok eljárni az összessel, aki gondolja, még a gojszlikra is tehet, tehát teljes mértékben rátok van bízva. Nagyon-nagyon egyszerű a dolog, mártjátok, csöpögtetitek, szintén a túloldalt, viszont nézésre nézzétek meg, nagyon-nagyon jól néznek ki. Így fogok eljárni mindegyikkel, és lényegében utána hagyom egy picit hűlni, és természetesen kitálalva megmutatom. Finom lett a csoki is. Nagyon-nagyon kellemes, és szépek. Legalábbis nekem nagyon tetszenek, nézzétek meg. A maradék csokoládét, ami lecsöpög, tudjátok, vissza lehet nyerni. Szépséges. Nagyon sok szeretettel mutatjuk nektek a kitálalt marcipánrudakat. Olyan nagyon nagy dolog nem történt változás szinten az előző jelenethez képest, hiszen, mint mondtam, semmit nem találunk. Minden el van dobozolva, de hát én szerintem ez a leghitelesebb tálalás, amikor rajta hagyom a gitteren, a rácson, és látjátok, megkötött a csokoládé, csodálatos kis sütemény. Mindenféleképpen meg szerettem volna még itt mutatni nektek karácsony előtt. Mindent lehet hozzá kapni, tényleg lementek az üzletbe, van marcipán, van balpiskóta, ételfesték, rum, és sorolhatnám. Tehát ezzel csak azt szeretném mondani, pikpak össze tudjátok dobni, a családot, a vendégeket, szeretteiteket meg tudjátok kínálni ezzel a hatalmas kis süteménnyel. Vajpuha, nagyon sokáig eltartható, mondjuk az utolsó szórészt azt hagyjuk, mert ez a sokáig eltartható, ez nem igaz. Azért nem igaz, mert még soha nem sikerült. Na, értitek, mire szeretnék kiukadni, mindig elfogy nagyon hamar. Fogadjátok nagyon sok szeretettel, fogyasszátok el nagyon jó egészséggel. Ha még esetleg valaki szakácskönyvet szeretne rendelni, és időben meg szeretné kapni, max a jövő hét elejéig tegye meg, addig rendeljen, máskülönben nem biztos, hogy odaérne. Na, még egyszer búcsúzom, várjatok már, hát kóstoljunk már egyet, nehogy elmaradjon. Mutatom a termék belsejét. Ezt nézzétek meg. Elájulok. Ez valami eszméletlen finom sütemény. Hopp, a fájba. Próbáljátok ki. Nagyon csinos, nagyon finom. Exkluzív sütemény. Nagyon boldog karácsonyt kívánunk még egyszer mindenkinek. Sok-sok boldogságot, békességet, főzzetek finomakat, egyetek jókat, szavaztok. Nagyon jól néz ki.
Boldog karácsony! Neked is boldog karácsonyt, anyu. Na, sziasztok, ciao, ciao.